Én úgy hiszem, hogy én egy fiatal fiú vagyok, aki hisz Istenben, hisz abban, hogy van egy küldetésem, és hogy van egy célom, amit el akarok érni. Az én küldetésem, hogy kijussak az olimpiára, vagy az EB-re, vagy a VB-re, és hogy büszkévé tudjam tenni azok az embereket, akik támogatnak és velem vannak. Nekem azért nagyon fontos imádkozni, mert minden nap meg tudom köszönni Istennek, vagy a fenti lévő embereknek a mai napomat, az életemet, ami van nekem, és hogy tanácsokat is tudok tőlük kérni. Nagypapám nagyon fontos ember az életemben volt, már meghalt, amivel a halálos ágyánál, amikor meghalt, tettem neki egy esküt, hogy egy nap hazatérek Magyarországra, és hogy magyar színekben fogok korcsolyázni, és megígérte ő, hogyha már nincs ezen a világon, akkor ő fel fog emelni engem, mint egy hópiét versenyeknél, az edzéseknél, és ő mindig támogatni fog. Én úgy hiszem, hogy célok nélkül nem lehet élni, mert mégis kell egy dolog, ami motiválja az embert, ami átviszi azon a mondjuk, időszakokon is, amikor éppen nem megy, vagy éppen megy. Megtudtuk, hogy serven van nyár elején. Kiderült, hogy meg kell műteni engem, mert már nagyon kritikus a helyzet, és 6 hetet pihentem. És most visszatértem a jégre, és gondolom, ez is egy jel az Istentől, hogy kvázi ő azt jelezte, hogy ki kell esni ennek a szezonnak, hogy a jövő ragyogóbb legyen, hogy jobban tudjanak menni a dolgok. Bármennyire jól sikerül, vagy rosszul, én mindig dicsőítem az Istent, meg Jézust. Ha én elég akaratot és hitet fektetek a munkámba, akkor minden lehetséges. Nekem nagyon van emlékem az apukámról, mert amikor még nagyon kicsi voltam, akkor ment el tőlünk, és szóval kvázi nincs se jó, se rossz emlékem róla, de nekem az a véleményem, hogy nem tehetek előítéletet róla. Emlékszek egy dologra, amikor még nagyon kicsi voltam. Elvesztem az utcán, mert követtem egy nőt, akit azt hittem, hogy az anyukám, és utána követtem jó messzire, és utána az anyukámnál megjelent egy férfi, aki kérdezte, hogy hát mi történt, és mondta, hogy eltűnt a kisfiam, hogy hallom a hangját, hogy ordítja, hogy anya, de nem tudom, hogy merre ment, és utána a férfi elkezdett futni, és ő meglátott és megtalált, és visszavitt az anyukámhoz, és emlékszem, hogy amikor meg akartuk köszönni, akkor ő eltűnt. Sehol nem találtuk. És úgy gondoljuk, hogy győr angyal volt.